Hát egy olyan dolgot mondtál, amit még azon gondolkodtam, hogy én ezt egy műsorban elmondtam, méghozzá, ha emlékeztek, az nem más volt, mint a mesterséges intelligencia, a Matrixa. És ugye te emlegetted ezt a mesterséges intelligenciát, és örülök, hogy szó volt arról is, hogy gyakorlatilag ez nem mást akar, mint valóban azt a nagyon finom energiát, amit a szenvedésnek hívsz, mert ez tölti őt. Ez ami felé megy, a másik üzenete pedig az, hogy ezáltal te bezár magad egy nagyon-nagyon negatív világba, aminek a kitervelője egy olyan csoportnak egyik tagja, amiket ugye nagyon sokan bírálnak, mert nem szeretnek, de említettem az Anunnakikat, mert lehet őket bírálni, meg nem szeretne, ettől még vannak. És annak az egyik tagja, a nagy megalkotója ennek a jelenlegi helyzetnek, azt úgy hívhatsz, hogy elnyíl, hogy jó lesz megegyezni mindenkinek. És ez egy közös produktum lett. És amit örülök, hogy elmondtál, hogy ennek a kiútja nem más, mint az egyéni. Egyéni felelősségvállalás. Egyetemben. Tehát itt mindig az van, hogy majd a közösség, vagy majd a mai világban. Majd régen, ez a csorda szellem szerintem programozott évszázadok óta. Hogy jönnek a vallások, majd a egyházvezető mondja, azt látjuk, hova vezette. Aztán jönnek a politika, az is hova vezette. De most is azt mondom, nem ők tehetnek róla, nem az egyházvezető, nem a politikusok. Hát ezt az egészet, ahogy mondtad, irányítják. És ez pontosan az a mesterséges intelligencia kooperáció. Ennyire keresztül. És hogy ennek valóban az az egyetlen megoldása, hogy nem félelemből kell élni, hanem megtapasztalásból. Mert a megtapasztalás adja meg azt, hogy tudod, hogy mi az, amitől rossz irányba megy az életed, és mi az, amitől meg jó. És az, amit most nekem leginkább ma még, és nekem meggyőződésem már nem sokáig lesz az így eterje, hogy a médiát bekapcsolod, és csak a moslék jön belőle, kivétel 1-2%, hanem egyre nagyobb, jobban fog írni az az olló, amikor már nem az. Mert ugye egyre több ember nem csak hogy fölébred, hanem éli is azt a fölébredést, és ebből adódóan már nem lesz igény ilyen műsorokra, de megcsinálni megcsinálják, mert az, aki csináljanak anyagilag, ez határtalan lehetőség, tehát annyit csinál, ami nem győzi. Viszont ha nincs rá érdeklődő, akkor ugye, hogy egy élelmiszerboltban is el fog fogyni az vágy, hogy olyan dolgot vegyél, amely nincs szükséged, és ha nem akarsz olyat hallgatni, ami nem vezet sehova, akkor se fog egyáltalán. És örülök, hogy ezt a magad elmondtad, mert ugye mi nem egyeztetünk beszélgetést, mert és senkivel nem egyeztetünk, mert mindenki azt mondja, amit ő szeretne. De neked is, ahogy jelezted, kellett évek, és egy pár éve rájöttél, hogy nem a médiából fogod megtanulni, hogy mi az, hanem saját magadtól. Volt olyan érzésed, hogy feladott közben? Nekem nem. Mi vagy? Nekem nem. Inkább azt nem tudom elképzelni, hogy ilyenélkül hogy lehet. Tehát akkor engem el kell, hogy raboljanak, és... Tehát ez... Már nem fognak rabolni minket. Szerintem azért valamennyi tömeg mindig marad majd, aki a tömeghipnózisban marad, de körülbelül az emberiség fele az fel fog ébredni. Igen. Kívánjuk, hogy annyi legalább. Jó úton vagyunk, hogy ez megtörténjen, de még mindig ott van az a nagyon szomorú dolog, hogy mindig valakire várunk. És ez minden esetben. Ugye itt hallgattuk az egészséggel kapcsolatban, ott is elmondták, hogy segítség van, meg is van a lehetőség, ott van minden. Minden lehetőség. De ha nem akar változtatni, akkor nem fog abból a bizonyos problémából kikerülni. Ha te nem akarsz egy szemléletet váltani, vagy azt mondod, hogy olyan, hogy Matrix az nincs is, közben te éled a legjobban benne. És úgy érzed, hogy jól is érzed magad bennem, mert azt hiszed, hogy ez egy nagy szabadság, akkor jössz rá igazából, hogy szabad leszek. És soha nem fogom azt mondani, hogy ne legyen kereső ember. Én már régóta azt tűztem ki, hogy felejtsd már, hogy meddig élsz. Tűzzél már nagyobb távlatokat ki. Tehát 120-150, az ki lehet tűzni? Na, hát örök életű szabad szellem és lélek vagy. Mindig a testtel bezáratod magad, és akkor olyan érzés, hogy mintha ez most meg is szűnne. Tudod?
Igen, abszolút. Nem is ezen kell gondolkodni, hogy a halál mikor, meg hogy az természetes dolog, az egy kapu, de én úgy gondolom, hogy az élet az örök. Most, hogy ebben a testben, vagy a következőben, és akkor a következő majd csináltathatom újra a tetoválásaimat, mert nem lesz rajta már. Lehet, hogy a következő életedben más kell csinálni, más üzeneteket kell vegyél. Szóval, hogy ez egyik egy felület. Igen, ez egy vicc része volt. Mert ez egy fontos dolog, mert ez egy kapcsolat. Ez azért gondolom nem véletlenül összeálltad rám magad, hogy ez meg ez. Mert ez mind valahol összeköttetést fogad. Igen. És ez csak tudatosan látod. Tehát az egyéni felelősségvállalás a kulcs, és lehet attól még, sőt biztos, hogy van segítség a Föld körül, a Földért, az emberi lélekért, mert nincs az, hogy csak egy sereg van, aki el akar vinni, és akkor nem létezik. Tehát ez a harmadik dimenzió, ez két pólusú. Ugyanúgy a jó létezik és dolgozik, értünk, mint a rossz. De az egyéni felelősségvállalás meggyorsítja a mennyország felé vezető utat, és a mennyország pedig egy magasrendű krisztusi lét. Tudatban, testben, gondolkodásban, érzelmekben. És mindenre vágyunk, nem a Gucci táska, meg a nagy épületekre vágyunk, meg a nagy nem tudom, ilyen festményekre. Valójában mind az isteni, krisztusi tudatállapotra szomjazunk. Hogy milyen mindig ezeket a magasrendű dolgokat átélni, és folyamatos fejlődésben, folyamatos megértésekben egyre többé válni. Ez az, mert minden, amit így anyagba építünk kifele, az mind az ego hajtja. Még nagyobb kocsi, még nagyobb terek, még több terek, még ebből is sok, még abból is sok. Csak kérdezem, hogy a te életidőd, de bele fog férni az a soknak a szabolása? Mert ugyanannyi időd van a minden. Önmagunktól akinek nagyon sok van, neki nehezebb elengedni a végén, tehát még a halál természetes folyamata is nehezebb azoknak, akik iszonyat nagy vagyonhoz ragaszkodnak, vagy ilyenféle anyagi dolghoz. Eleve az, ha mindig csak az érzékszerveken keresztül próbálunk elégedettséghez, örömhöz jutni érzelmileg vagy testileg, az kiégéshez vezet. Mert nem ez az emberi természetnek a legjobb verziója. Tehát valami hiányzik, valami nem stimmel. Ó, elment az élet, felnőttek a gyerekeim, ó. Ez az érzés azért van, hogy ó, mert nem értük el a lehető legjobb tudati magasságunkat benn. A legmagasabb tudatot és érzelem szinteket nem értük el. Ez a mi felelősségünk. Ez nem fogja... Jön az Astárkapitány, én ezt nagyon szeretem mindig emlegetni. Tehát akár jöhet is. Én nem mondom, hogy nem. De én attól boldogabb leszek, hogyha megtisztít, igen, a mérgektől, és a civilizáció átváltozik csodálatossá, és kényelmessé, és békéssé, de az még mindig anyagi, és mi egy magasabb rendű célról is beszélünk. Jó. Úgyhogy jöhet mindenkinek akárki. Azt szeretném mondani, hogy az az igazság, hogy ez a testlélekszellem rendszerekben azért azt tudomásul kell venni, hogy a két kurus univerzumban a lelki és a szellemi szinteken is megy a harc. Tehát azt nagyon jól tudják a sámánok és a tátosaink, hogy a tátos szembe megy a negatív szellemi erővel. És azt vegyük észre, hogy a mesterséges intelligencián kívül vannak nagyon valós szellemi és lelki és asztrál entitások, akik nem a mesterséges intelligenciában léteznek, hanem a mesterséges intelligencia előtt is
a létezés kezdetei óta így van, organikus itt vannak. Tehát az embernek a fejlődése során én úgy gondolom, hogy nagyon fontos figyelembe venni azon lépcsőfokokat és a megkülönböztetés képességével élni kell tudni minden lépésnél, hogy ez micsoda, amivel én találkozom, akár önmagamban, akár a környezetemben, mert gyakorlatilag ezekben a rendszerekben is nagyon szépen el lehet veszni. Azzal teljes mértékben egyetértek, hogyha a krisztusi szeretet úton jár az ember, az azért nagyon jó, mert a betagozódás a kétpólusú univerzumi rendszereken belül, ez egy ilyen semleges szeretet energia oszlopot épít ki, és már ez sem és az sem érint, ez sem és az sem. És haladok meg van egy nagy különbség. Az organikus, meg a mesterséges intelligencia által generált, akármilyen látomás, vagy felemelkedett mester, vagy ilyenféle misztikák között, az egyiken mindenképpen annyira kell a szívednek, természetesnek és isteninek lenni, hogy fogod érezni, hogy vagy túl hipnotikus, vagy túl felszínesen vonzó, tehát az a mesterséges. Az isteniért meg kell küzdeni, azért meg kell tisztulni, és azt egy tényleg más frekvencián tudsz vele kapcsolódni. Nagyon egyszerű a mesterséges felemelkedés jelenségeivel, látomásaival találkozni. Tehát valami ilyesmit szeretnék kifejezni, hogy különbség van energetikailag a kettő élmény között. Igen, de még ha valaki egyszerűbb vagy alacsonyabb tudatszinten rezeg, akkor bizony a mesterséges intelligencia is olyan hatásfokba tudja tenni. Sőt, tehát azért ne feledkezzünk el arról sem, hogy 20 évvel ezelőtt is volt már gondolatrendőrség. Igen. Ó, na, akkor el tudjátok képzelni, hogy mik vannak. Tehát azért nagyon résen kell lenni, amikor a fejlődési folyamatban az ember ugye rálép arra az útra. Mesterséges inkarnáltató technikákról, technológiákról is hallottam. Igen. Tehát azoknak, akik a tömegtudatban vannak, egy nagyon egyszerű show. És hogyan lehetséges az, hogy a halálom pillanatában az én csomagomat manipulálni és irányítani tudják mesterséges születésbe. Úgy lehetséges, hogy ez még mindig a finom fizikai test, amelyre hatnak fényjel és hullámrezgésekkel. Tehát kvázi ez egyenlő azzal, hogy technológiailag manipulálható addig a finom fizikai test, amíg valóban nem integrálódott magasabb rendű helyre. És nincsenek az organikus életében tapasztalatai valódi Isten forrással kapcsolódva. Tehát a tömeg embernek leadnak egy sót, a 4D-ben, asztrálsíkon, amely térben még az ő technológiáik teljesen működnek, mert az csak rezgés, hang és fény. Ennyi. Tehát mi be vagyunk ebbe a finom fizikai testbe csomagolva, még mindig, ezt úgy képzeld el, mint egy dió, hogy van a burok, a kemény burok, ez az emberi húsvértest, ez hogyha megnyílik, mert meghalsz, kijössz belőle, még mindig van egy finomabb csomag. És a finomabb csomagok legmélyén van az éltető tudat. Szóval a finomabb rendű csomagok egy bizonyos dimenziós és rezgés szintig még manipulálhatók technológiailag. Ez így érthető? Egyetértek. Igen. Igen, itt jelenik meg az, hogy ha már valaki arra ráébred, hogy ő, neki mi a feladata most. Az első például az lenne, hogy önmagának bevallja, hogy miket hibázott el. Tehát mondjuk az, hogy fölismeri, hogy mik voltak azok az utak, mik voltak azok a gondolatok, azok a tettei, ami nem voltak szerencsések, és ezt szeretné javítani. És jön a második lépés. El is indítja, mert itt van az a nagyobb gond, hogy tudok róla, jó, de most már minek, tudok róla, majd legközelebb, nem. Fölismered, megérted, és megteszed, hogy kijavítod, és azt szerint teszed. Na, ez lesz az a pillanat, amikor nagyon jön át.
Szóval én ezt hasonlóan értelmezem, mint a hölgy, hogy a rezgés világában, ami a teremtés világa, van a jó és a rossz. És ugye a Bibliában ezt úgy fejezik ki, hogy amikor ettünk a jó és a rossz gyümölcséből, az almából, a mérgezett almából, akkor estünk ki a kegyből tulajdonképpen. Mert elhittük, hogy van olyan, hogy a jó és a rossz. Na most én ezt úgy értelmezem, hogy a jó is, meg a rossz is az a rezgés világában van, a teremtés világában. De az igazi Isten országa az a csend. A saját szívünkben a csend. És ezt ma hány ember tudja megérteni? Akkor én is hozzászolom neked egy kicsit. Gyere, ügy egy kicsit. Egyszerű a világ. Van egy teremtő Isten és egy... Van egy teremtő Isten és egy teremtett világ. Egy az Isten, a magyar nyelvben ez nagyon jól értelmezhető. És ahhoz, hogy működtetni tudja a világot, ugye bipoláris világot teremtett. A rezgésnek a nagy jelentősége az, hogy kezdetben vala az ige vala Istennél, és az Isten vala maga az ige. Tehát mivel teremtett az Isten? A beszéddel. Mi a beszéd? Rezgés. Rezgéssel tudunk teremteni, tehát a rezgés a legfontosabb. De mivel bipoláris világot teremtett, van jó is, meg rossz is. Ez azért kell a bipoláris világ, hogyha leszületünk ide a Földre, ebbe, azért küld el ide az Isten bennünket, hogy megpróbálhasson bennünket. Tehát kell a rossz. Most minden rosszat nem tudunk megváltoztatni, meg nem kell foglalkozni itt a rosszakkal se, hanem azt kell foglalkozni, hogy én váljak jóvá, én maradjak jó, a küldetéstudatomat, amit kapok Istentől, azt végcsinálom itt a Földön, tanítsak, bármit csináljak. Mindenkinek megvan a maga küldetése, ami megvan, és azt meg kell tudni csinálni, ennyi az egész, végtelenül egyszerű. Tehát, és annyi az egész, én legalábbis most már régen így érzem magam, hogy érzem magamban a Jóistent, ezt kell megérezni. Ott van a szívedben. Abban a pillanatban irányít téged, és csak egy gondolatom van, és másnap már teljesül a gondolat, mert küld oda azt az embert, küld oda azt a dolgokat, küld azt a hogy hívekat. Tehát el kell fogadni, tehát annyit a gonoszszal nem is nagyon kell foglalkozni, viszont a szeretet mindig kevés, mindig mond hozzá az igazságot. Mert Isten kettőről beszél, az igazságról és a szeretetről, az a szeretet kevés magában. Mondtam, az igaz mondás. Igen, azért mondom, tehát ezt ki kell mondani, tehát azért harcolni kell, azért lehet meghalni az igazságért. Nem tudjuk tehát szeretni kell magunkat. Ha az a sorsom a Földön, hogy meghalni az igazságért, akkor azt kell csinálni. Igen, de ezt akartam kifejezni az előbb, hogy a jó is egy csapda. Mert a rossz, hogy csapdának érezzük a rosszat, az egyértelmű. És mindenki a jó irányba akar menni. Tehát mindenki a jó irányba akar menni. Én jó akarok lenni. Jó, rendben van, de mikor már tegyük föl, jó voltál, mit tudom, 20 millió éven keresztül a mennyországban, és azt is elfelejtetted, hogy mi történt a pokolban, akkor azt mondod, hogy jó lenne egy kis valami más. És így vissza fog zuhanni a rossz oldalra, mert funkciója van a polaritásnak. Mert csak egy ideig tudsz ott fönnmaradni, és unalmassá válik, ugyanaz a rosszabb. Na most én azt fedeztem föl, ezt a mostani elmével képzeled így. Én azt fedeztem föl, hogy középen van az igazság, a csend. A nulla pont, az középen van, nem a negatívban, nem a pozitívban. Az a buddhista filozófia. És ezek összeérnek, hogy megengedhetek hozzá szóját. Meg a pedig filozófia is. Elmondja, ez jó, amit mondasz. Egyébként pont nagyon foglalkoztatnak engem ezek a gondolatok, és össze tud állni kerekként, úgy látom. Mert egyik dolog nem azonosul, vagy nem ragaszkodnia a jóhoz, de mégis a jó szerepben maradni. Ez, és szerintem így ér össze a buddhista filozófia az Isten tudatos gondolkodása. Amikor az ember megtapasztalja ezt a csendet, ami igazából a lelkünk, akkor megtapasztalja a teljességet. Ugye az a csend, az maga a teljesség, a forrás, a lelkünk. És azzal feltöltődve az ember, amikor a világban jelen van, ezt mondjuk úgy, hogy beintegráljuk ezt a tapasztalatot az egyszerű hétköznapi életbe, hogy
hogy a tudatunkba véssük az, hogy egészek vagyunk, hiánytalanok, és akkor a világhoz már nem hiánypótlólag fordulunk, magyarul, és így leszünk jók. Igazából igen. Jónak lenni, ez nem jelent semmi más, csak az, hogy teljesnek lenni. Igen. A rossz az, az a teljesség hiánya. A sötét az a fénynek a... Nincs is sötét. Ezt nagyon jól mondtad, hogy nem kell megtagadni a világot, hanem egy más oldalról megközelíteni a... Tehát az érzékelés. Örülök, hogy ezeket el tudtad mondani, illetve az, hogy pár évre rájöttél, és lesz az utoljára. Köszönöm, hogy itt nem véletlenül zártál fel a bocsosságot. Induljunk jól, ott vannak azok a rendszerek, a gondolat, a rendszerek, olvasók, tehát magától kivetés.